Bármennyire különbözünk is, egy dolog mindig közös bennünk. Élünk. Élünk, mert kaptunk egy életet ajándékba. Csak rajtunk áll, mit kezdünk vele. Mit vársz az élettől? Boldogságot? Szabadságot? Egyáltalán vársz valamit az élettől? Tudnom kellett volna, hogy nem ez az, amire szükségem van. De gondolom valahol mindig ugyanez a történet. Mikor apa már csak néha napján jött haza józanon, és anya nem bírta már. Azt mondta, 3-4 szál után megnyugszik. Valahogy minden elül benne. Amikor valahogy semmi nem jön össze. Amikor nem jönnek ki a lépések. Olyankor én is vágyom erre az érzésre. Az ingyen kapott boldogságra. Nem éri meg. Mi van? Hülye. Mit akarsz? Csak dumálni. Rég láttalak. Vajon miért? Én legalább élvezem az életem. Mert én nem. Hát nem úgy tűnik. Mit tudsz te? Nem mondd, hogy nincs már eleged. Miből? Tudod te azt. Na, hogy tudod. Jó. És akkor mi van? Akkor? 6-kor meeting a régi vasútállomásnál. Hey, I'm gonna go to the bathroom.
Csá! Csá! Boldogság, mi? Hát, jó dolgokért áldozatokat kell hozni. A jobb dolgokért többet. Na, és ez a mennyország? Nem, ez az alvilág. A mennyország oda fent van. Gyere, bemutatlak a bandának. Ki? Látni akarja a valóságot. Szóval te vagy a főnök? Itt nincs főnök, tesó. Ez itt egy család. Szóval látni akarod a valóságot. Akkor megmutatjuk. Azt hiszed, hogy ilyet még nem szívtam? Ilyet biztos, hogy nem. Bár tudtam volna, mire van szükségem. Hé, Szebenyivel mi van? Pedig jó volt. Tényleg jó. Kicsit melegem volt, meg néha félelmetes volt, hogy nem tudok felkelni. De az utazás... Minden, mintha új értelmet nyert volna. Más mélységben láttam a dolgokat. Vannak dolgok, amik nem tűnnek veszélyesnek. Persze, rosszak, de csak játék. Hisz bármikor abba lehet hagyni. Mégis, csak az eleje látható. Mindig csak az eleje, mint egy hívogató sötétség, egy alagút kezdete. Csak az elejét láttam, a jól eső boldogságot, és hogy bármikor kiléphetek. Hisz ez egy család, elvárások nélkül. Ingyen boldogság. Ami ezután jött, azt nem kértem. Azt nem akartam. Arról nem szólt senki. Hey, nem jössz? De majd minden. Halló. Azt reméltem, beszélhetünk. Igen. Miért? Mert most egy kicsit szemenyi és van rám egy kis idő. Őszintén nem tudom, hogy képes lennél akár egy értelmes mondatot is kinyögni, ami ráadásul még érdekel is. Nem én hagytalak ott. Én lehetnék kiakadva. Mi bajod van? Ha tényleg nem tudod, akkor nem is értem, hogy lehetett közünk egymáshoz. Tudom, mire gondolsz, de ez csak átmeneti, bármikor abba hagyhatom. Csak most kell. Miért nem érted meg? Ez egy zsákutca. Jó ég. És én még hosszú távra terveztem veled. Mondom, hogy ez csak átmeneti. Hiányzol. Én miért nem vagyok elég? Nem érzed, hogy ennek így nincs értelme? Szabadságot, mert ezeket meg kell majd küzdeni, nem ingyen jönnek. De az életben az egyik legcsodálatosabb dolog, hogy amíg ezt mindig újra kezdheted. Szia!
Csá, mi a pálya? Csá! Tök új anyagot hoztak. Muszáj kipróbálnod. Tessék, szereztem neked is. A lényeg, hogy a hatás eléréséhez legalább eddig nyom be. Na, és mi a felső határ? Mi? Ja, azt nem tudom. A lényeg, hogy ne legyen sokkal több. Na jó. Ki melyik dobok egy sárgát? Helyes. Mi van, ha az ígért boldogság csak egy hullámvasút, ami magasra szökött velem, hogy aztán annál mélyebbre taszítson? Drogos lettem. Drogos vagyok. De nem tett boldoggá. Sőt, francba hát nem Ági kéne, hogy fontosabb legyen? Hát nem az életre kéne készülnöm? Mi a franc van velem? Fenébe drogos lettem. Jönnek! A szívre nem hallgatni kell. A szívet vezetni kell. Mert van egy mindennél mélyebb vészjel bennünk, ami jelzi, ha baj van, ha valami hiányzik. De nem mondja meg, mit kell tenni, hogy boldogok legyünk. A drog az egy átverés. Mindig csak az elejét látja az ember, mint egy feneketlen kút, végtelen alagút. Ha van boldogság, annak semmi köze a droghoz. Az más kell, hogy legyen, mint ez. Mindennél mélyebben vagyok. De talán igaza van Áginak. Mert érzem. Tudom, hogyan tovább. Talán tényleg, ahogy mondta, mindig van remény. Újra kezdhetem. Életre születtünk mindannyian. Kaptunk egy esélyt. Egyet. Én elszúrtam, de megúsztam. Amíg élek,
addig még tart az esély, hogy az legyek, aki lenni szeretnék. Mert minden, ami él, életre való. És boldogságra lett teremtve. Thank you.